Erről mondja valamit, ezt érdekes. Csitára, ugye mennek, hát ott van az a hegy. No, én azt hittem, hogy a Gálbánya felett, nem? Jó, na hát jó tudom én. Én jártam oda, nem voltak ott azok, akik róla pallag. Gombát találtam mindig, nem azokat. Most azt szeretném megkérdezni, hogy... Azt szeretném megkérdezni, hogy egy ilyen furcsa kérdés, hogy... Mennyi helyiek a zsírejeket úgy hívják, hogy csemusok, igaz? Úgy hívják. Hát mi azok neki? Azt már nem tudom, mi hívják, az már régi. Jó, régi, 30-as évek. Én úgy tudom, hogy a zsírei legények nagyon jártak Menyhére. Hát valamikor jártak minden faluban Menyhére. Zsíréről is, meg Menyhéről is, meg Csitárról is, meg Csitáron is mentek. Mert Menyhére azért gazdag emberek voltak, gazdag voltak. Meg Csitáron is mentek, voltak hírni tőlünk Menyhéről. Hát onnét is jártak ide, meg több faluról is jártak ide legények. Meg valamikor Menyhék is már jártak. Igen. Össze-vissza. És még mink jártunk felé, nem még azok öregek. Hát, mit a zsírére. Igaz. Én még jártam én. Zsírére, hát nem csak zsírére. Mindenfele. Gerencsér, Csitár. Hát a helyen nem volt probléma. Hegyen keresztül átmenni, mi az probléma volt? Nem volt. Nem volt, nem kellett buszon menni, nekünk csak gyalog. És este harangszóra Maga nem a csipcsikből van? Nem vagyok. De vannak itt csipcsik. Vannak csipcsik, Menyhén, hát azok kovácsok. Ja, kovácsok. Azok a kovácsok lettek. Josko még, nagy Josko. Feleség, Ilonka. Jenő. Jenő. Itt van a szomszéd faluban mindjárt. De már nagyon oda vannak azok is. Igen. Már idősan élni.